Következő mérkőzés szintén egy mérkőzés lesz. Vajon ki lehet? Majdnem egy másik övér. Így van, a Ring Királya című mérkőzése lesz. Két Pankrátor, természetesen egy kihívó és egy címvédő. Kezdjük először is a kihívóval, aki nem más, mint Splitből, Horvátországból jön. Ő nem más, mint a horvát barbár. Ki lehet ő? Brian Ring! Nem más, mint az ő birtokosa, Oroszországból 185 cm magas, 105 kg, nagyon jó adottságokkal, nem más, mint Get the Power! Azért az övét folyik most már a küzdelmeimben. Kérdés, hogy a horvát barbár, hogy az orosz megneviszi el. Kinek szurkoltok? Folytatok kérdezők a értőségre. Nem jutott az őt a hölgyeknek is. Az az ő, ha valakinek felkerül, vagy a kérdező marad, vagy a horvát barbárra. Nézzük elébe. You suck, Kent! I don't! I'm the king of Ez az ő, ma valakinek felkerül. Marad Kenten, vagy a horvát barbár viszi el? Ez a kérdés. Keep me out!
címet! A rég király a címet! Igen! És a horvát formának kezében a föld és a horvát zászló! Igen! Hihetetlen! Brian Green! A rég királya! Brian Green! King of the Ring! Hihetetlen! Egyszerűen hihetetlen, ahogy a film csinálta! Elvettük ettől! Nagyon régóta volt kettő már! És elvitte! Igen! Ő az új ring királya! Igen! Erről van szó! Megnyerte! Megúsztam el! Megúsztam hihetetlen! Egyszerűen hihetetlen! Igen! Miből Horvátországból egyenesen ezért jött, hogy hazai eset övet! A rég király címet! Kentoni mit kívánni